Mielőtt hozzákezdünk az első feladathoz a aranysorok köréből, nézzük már, hogy az előadáson mit is tanultunk erről. Tehát, hogyha van egy függvényünk, annak valamely pont körüli, oké, tehát itt álljunk is meg, tehát ugye meg kell mondani, hogy mely pont körül fogom megadni a Lorentz-sort, olyan, mint a Taylor-soroknál volt, ugye, mely pont körüli Taylor-sorról van szó. És a függvényre vonatkozóan a feltétele meg az, hogy a pont körül megadhatóan egy kör vagy gyűrűszerű tartomány, amelyben a függvényünk differenciálható. Ez a feltétel azért kell, mert abban az esetben, hogyha veszek ugye ebbe a tartományban egy zárt pozitív irányítású görbe, jó, mindegy, tehát zártság lényeges, akkor ez a zárt görbe, amelyet integrál, az létezik, tehát definiál CN együtthatókat, amelynek segítségével aztán azt mondjuk, hogy na ezt hívjuk a függvénynek a Z0 pont körüli Lorentz sorának, és ez elő is állítja a függvényt azon a tartományon, ahol ugye ott az a függvénysor konvergens. Jó? Tehát ez az elmélet. Elméletből még azt is tudjuk, hogy a C-1-es együttható nyilván fontos, hiszen ezen zárgörbe menti integrálsz pont a 2pi szerese a C-1-nek. Oké. Ugyanakkor definíció szerint nyilván nem fogunk számolni Lorentz sorokat, mi biztosan nem, hanem használjuk ezt az összefüggést, amit a soroknál ugye megmutattak. Persze tudjuk, itt ez a geometriai sor természetes módon kiterjesztése a komplexre, hogyha az Z abszolút értékben kisebb, mint 1. Na ez az új, hogyha az Z abszolút értékben nagyobb, mint 1, akkor ugye ez a függvénysor állítja elő azt a függvényt. Itt meg kell kezdeni mindenféleképpen a gyakorolt vezetőt, előadót, hogy lehet-e használni ezt az összefüggést, vagy éppenséggel a tankönyvek jelentős részében megadott módon kell megkapni a Lorentz-sort, ugye ezen a körgyűrűn kívül. Minden esetre itt rajzoltunk egy kis ábrát is hozzá, ugye itt a zöld X jelöli, hogy most mely pont körül van megadva ugye a Lorentz-sor. Jól láthatóan az Z1 pontban nem differenciálta a függvény, ott van, és akkor tessék megnézni ténylegesen, ugye a két Lorentz-sor adható meg, a körgyűrűn belül van az egy, ami csak egy simán ugye Taylor-sornak hívjuk, illetve van egy másik, ami ugye kívül található. Jó? És akkor ezért az, hogy reguláris, meg főrész, meg ilyenek, amiket ugye a Lorentz-sorokkal kapcsolatban szoktunk mondani, de most nekünk alapvetően mindegy. Ez a része, nekünk most itt elsősorban csak meg kell adni a Lorentz-sorokat az adott pont körül. Na kezdjünk is akkor hozzá, és akkor mondjuk nem definíció alapján fogunk nyilván számolni. Tehát itt van az A feladatunk, a Z0 egyenlő mínusz I pont körül kell megadni, tehát kis ábrát is rajzolok hozzá, nyilván akkor itt van, ugye, ja, ide X-et kell írni, ez itt a mínusz 1, ugye, mert e körül kell nekem megadni a Lorentz sorát a függvénynek. Na most a függvényem ugye ez pont 1 per Z plusz I, annak a mindenhol differenciálható kivéve, ahol ugye a Z plusz I egyenlő nullával, azaz a Z egyenlő mínusz I pont, no, tehát ez nyilvánvalóan pontosan ez a pont, és ez egy nagyon speciális eset, ettől eltekintve, ugye, tehát hogyha megfosztjuk a komplex számsíkot ettől a ponttól, akkor a maradék ugye, részen a függvényünk az természetesen mindenhol differenciálható lesz, tehát persze, hogy akkor ott, tehát, hogy van, kivéve azt, hogy mondod, az egész számsíkon felírható a Lorentz sora, tehát ugye itt ez a 1 per Z plusz I, az egyenlő a szumma mínusz végtelentől végtelenig Cn Z, és akkor ki kell vonni a mínusz Z nullat, hoppá, de a Z0 az mínusz I plusz I lesz. Hát ez nagyon-nagyon speciális eset, mert, tessék megnézni, hát az 1 per Z plusz I, hát az nem más, mint, még egyszer leíratom, ez Z plusz I a mínusz első. Tehát tulajdonképpen a bal oldalon is egy Lorentz sor van, mínusz I pont körül Lorentz sor. Igaz?
És persze az egész tartományon, ugye? Hát, és tudjuk, hogy ugye csak nincsen két különböző Laurent-sorot ugyanazon a konvergencia a tartományon, tehát ebből következik, hogy itt ténylegesen minden együttható, a bal oldalon, jobb oldalon egyenlő. Tehát itt a C-1 az egyenlő 1-jel, ennek az 1 ugye egyszer, és az összes többi az pedig nullával egyenlő. Tehát, hogyha az nem egyenlő, -1-jel. Azaz, tulajdonképpen itt a függvény az már eleve, mondhatjuk azt, hogy a -i pont körüli Laurent sorával volt megadva. Oké? Jó, tehát itt alapvetően úgymond nem is kell semmit csinálni, ugyanakkor ez sokszor a problémás szokott lenni, hogy na mi is a Laurent sor ennek a függvénynek a -i körül. Jó, tehát azért kezdtük ezzel, hogy itt például semmit nem is kellett csinálni. Jó? És megvan a Laurent sor. Jöjjön a B rész, ugye ebben az esetben, tehát ugye itt a Z0 egyenlő -i volt, itt a Z0 egyenlő 0 pontról van szó, kis ábrát rajzolhatunk ide, és akkor itt ugye a 0 pont körüli, tehát itt ez a Z0 pontunk, a rossz pont ez nem változott, hiszen ugyanarról a függvényről van szó, ez a -1-nél van, egy kis üres karikát rajzolok, -1, és ebben az esetben a Laurent sor megadása tényleg ezen összefüggések alapján fog történni, és hát ilyet már gyakoroltunk, tehát jó, itt is fogunk egy-két ilyen példát megoldani, de ha tényleg valaki több gyakorlati szeretne, akkor nézze meg az előző videókat ezzel kapcsolatban. Jó? Tehát az 1/z plusz i-t kell úgy alakítanom, hogy tudjam használni ezt a képletet. Ugye, hogy emlékszünk rá, hogy először is le kellene vonni a helyet, a kifejtéseit, ezt pont 0, tehát ilyen szempontból ez elég egyszerű. Ezek után le kell osztani a maradék számmal, hát az most egy 1/i-vel, 1/, akkor ez itt ugye z/i plusz 1 lesz, tehát haladunk abba, az alakra akarom hozni, akkor ez itt ugye ez 3-ot, az 1-et írom ide ki elő, z/i, na most akkor ez már jó, csak ide mindig z-t kell írni, tehát akkor ez itt 1/i szorozva 1/1, hát legyen mínusz, mert mínuszszor mínusz az ugye plusz. No, hát azért se állok meg, mert ugye nagyon remélem, hogy azért mindenki tudja, hogy a -1/i az egyenlő i-vel, hát ugye i négyzet egyenlő -1 alapján is láthatjuk ezt. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy a -z/i, a -z/i az persze nem lesz más, mint i/z vagy z/i, hát teljesen mindegy, hogy milyen sorrendben írjuk. Azaz ez itt 1/i szorozva 1/1 mínusz, és akkor hát legyen i/z. Azaz ebben a kifejezésben meg kell írni a z-et, az i/z-t, és azt fogjuk kapni, hogy hát itt persze két esetünk van, tehát ez tovább egyenlő, első eset, második eset. Ugye a két esetet minek alapján különböztetjük meg, hát annak megfelelően, hogy itt ez a kifejezés abszolút értékben ugye ennél kisebb vagy nagyobb, tehát i/z abszolút értékben kisebb, mint 1-et kell megoldani, de hát ez itt nem más, mint i abszolút érték szorozva z abszolút értékkel, az i, ugye hát ez nyilván az egység körül van rajta, persze, hogy 1 a hossza, tehát ez a z abszolút értékkel. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy a két eset annak megfelelően, hogy az első esetünk ugye az, nem is tudom, milyen kéket, első eset az, amikor a z abszolút értékben kisebb, mint 1, a második eset az, amikor a z abszolút érték nagyobb, mint 1. Jó? Tehát a tartomány, amit fogunk kapni, az az lesz, hogy az egység oligó középpontú egységsugarú körön belül vagy kívül, annak megfelelően kapjuk meg azt, hogy tehát ez tovább egyenlő, ahogy mondtam az első esetben, 1/i szorozva, és akkor ez itt értelemszerűen, ahogy mondtam, a z betű helyére be kell írni
n egyenlő nullától végtelenig, vagy pedig I, Z az n-edikent kell írnunk. Alapvetően mondhatjuk, hogy kész is vagyunk, hát megvan a Laurent sor ezen belül, de ezért nézzük már ezt, egyszerűsítsük. Jó? Tehát n egyenlő nullától végtelenig, I az n-ediken, Z az n-ediken. Akkor most az 1 per I-t, hogyha beviszem, szumma n egyenlő nullától végtelenig, I az n plusz első, csúnya, I az n plusz első, és akkor itt a Z az n-ediken van. Jól láthatóan ugye nincsen negatív kitevőnk sose, tehát ez ugye ez egy télósor alapvetően, ami annyira nem is meglepő, hiszen ez a körgyűrűn belül a függvényünk nyilván differenciálható. Okay? Tehát ebből persze következik, hogy csak a télósora összeesik a Laurent egy télósorra. Másik esetben, ugye ez itt 1 per I szumma, itt az a különbség, hogy ugye 1-től indítom végtelenig, mínusz, ideírom, és akkor ugyanúgy az IZ-t fogom, csak éppen a mínusz n-ediken írni. Tehát akkor ez itt 1 per I, szumma, n egyenlő 1-től végtelenig megy, van egy mínusz, akkor van itt egy I a mínusz n-ediken, Z a mínusz n-ediken kifejezésen, azaz azt fogom kapni, hogy ez nem lesz más, mint szumma, n egyenlő 1-től végtelenig, mínusz I a, hát ez mínusz n-ediken, ez itt ugye I a mínusz elsőn van, tehát akkor ez itt mínusz n, mínusz 1, és Z a mínusz n-ediken alakba írható fel. Jó. Na most, hogyha ténylegesen azt akarjuk, hogy mínusz végtelentől végtelen, akkor természetesen ezt még írhatom tovább. Ugye egy n helyére mínusz, ugye, tehát egy helyettesítéssel, mínusz 1-jel, ez például az lesz, hogy akkor ez mínusz végtelentől mínusz 1-ig fog menni, jó? És akkor ez itt mínusz, ugye, n mínusz 1 szorozva Z az n-ediken alakot nyeri. Jó? Tehát most mindenkinek úgy el kell dönteni, hogy melyik az, amelyik úgy neki szimpatikusabb. Itt ez, hogy n egyenlőtől végtelenig megy, vagy itt ugye Z az n-edikenre van, tehát itt a kitevővel kap egy ilyet. Jó? Tehát én általában ugye ezt szoktuk használni. No, és akkor, hogyha majd kiírtam az előnet C-1-et, tehát itt is kiírhatjuk, hogy mondta, hogy a C-1 ez egyenlő 0. Jó, persze, ez nem meglepő, hiszen, hogy mondtuk, nyilván a függvény itt ezen a tartományon differenciált, akkor persze, hogy az argument integrálja az nullával lesz egyen, ez az 1-es tartomány, ez pedig itt a 2-es tartomány. Ez itt a 2-es tartomány. Ahol is, természetesen, hogyha tehát azért kérdés, hogy most a C-1-et melyik alapból könnyebb kinek lesz meghatároznia, nyilvánvalóan ide n egyenlő 1-et kell írni, ide n egyenlő mínusz 1-jel fogjuk megkapni azt, hogy akkor itt a C-1 ebben az esetben mínusz I a ugye mínusz másodikon, tehát az mínusz 1 per I négyzet, azaz ugye I négyzet az mínusz 1 egyenlő 1-jel. Jó? Alapvetően most itt nem fogunk zárgömenti integrálokat számolni, de ugye azt is mindenki tudja, hogy egy ilyen típusú függvénynek az argument integrálja, hogy a belsejében van, akkor az még egy 2 pi-vel lesz egyenlő. Jó, de hát most nekünk csak a Laurent soroknak a megadása kellett, ami itt van, illetve itt van. Jó? Tehát így, megfelelő tartomány.